Minta előkészítése. Tartozékok, csövecske kupakkal és spirállal, spatula, alsó kupak mintatárolóval és füllel, gumikesztyű alkalmazása ajánlott. Jelölje meg az üres csövecskét a beteg azonosítójával. A székletmintát óvatosan nyomja az alsó kupak mintatároló részébe, és simítsa el. Nyomja a csövecskét erősen az alsó kupakhoz, és törje le a fület. Vegye le a kupakot, és pipettázzon 4 ml pufferoldatot a csövecskébe. Zárja le gondosan a csövecskét a kupakkal. Legalább 1 percig homogenizálja a mintát, például egy vortex keverővel, a legnagyobb fordulatszámon, hogy a nagyobb részecskék feloldódjanak. A minta előkészítése a méréshez. Egy tiszta kémcsőben végezzen el 1:16-os higítást, például 20 mikroliter mintát és 300 mikroliter puffert homogenizáljon a vortex keverővel. Centrifugálja a higított kivonatot 3000-es fordulatszámon 5 percig, és utána járjon el a teszt elvégzéséhez szükséges lépéseknek megfelelően. Alternatív megoldásként hagyja a mintát 10 percen keresztül üllepedni, és a felülúszó folyadékból használjon a teszt elvégzéséhez. A mérés folyamata. Készítse elő a készüléket a méréshez. Nyomja meg 1 másodpercig az Enter gombot az elindításhoz. Várja meg az automatikusan elinduló kalibrációt. Válassza a scan állást, és nyomja meg az Enter gombot. Válassza a Test Type, CAL 720-at, és nyomja meg az Enter gombot. Válassza a User ID-t, és nyomja meg az Enter gombot. Erősítse meg Batch ID és Method ID-t az Enter gomb megnyomásával. Erősítse meg Lot ID és Product ID-t a Yes szóval, és nyomja meg az Enter gombot. Az egyes gyártási tételekre jellemző tesztparamétereket az RFID chipkártyával lehet megváltoztatni. Ez feltétlenül szükséges, ha a készülék által mutatott LAT ID nem egyezik a tesztkazettán lévő LAT ID-vel. Változtassa meg a LAT ID-t és a Product ID-t No gombbal, és nyomja meg az Enter gombot. Helyezze a chipkártyát az RFID leolvasó Tag Position helyére. A sarzsnak megfelelő specifikus tesztparaméterek automatikusan átkerülnek a leolvasóba. A készülék ezek után az új sarzsszámú kazettákat is le tudja olvasni. A tesztkazetta előkészítése. Nyissa fel és vegye le a tesztkazetta védőfóliáját. Lássa el a kazettát a beteg azonosítójával. Nyissa ki a készülék teszttartó tálcáját, és helyezze bele a tesztkazettát. A mérés menete. Vigyen fel a tesztlapra 60 mikrolitert. Ahogy a tesztlapra kerül a minta, azonnal nyomjuk meg az Enter gombot, röviden a Start gombot. Óvatosan toljuk be a tálcát a gépbe. A készülék kiírja a méréshez szükséges időt másodpercben, majd elvégzi a mérést. A mérés végén az eredmény megjelenik a képernyőn. Az eredmény elmentéséhez a New Testre kell lépni, és megnyomni az Enter gombot röviden. Az eredményt ekkor elmenti a gép, és a Memory módban lehet megtekinteni. Eredmények értékelése. Az érvényes mérésnél minden esetben látható kell, hogy legyen a C, kontrollvonal. Ennek kizárólag kontrollfunkciója van, a mérési eredmény értékelésénél nincs jelentősége. Ha nem jelenik meg, akkor viszont a mérés érvénytelen. A T, tesztvonal, viszont amennyiben nem jelenik meg a mérési idő elteltével, a széklet kalprotektin tartalma a detektálható minimum alatt van.